Ananász. Forró. Ez jó. Ez nagyon jó. Hát, ez tényleg specialty pizza. Sziasztok, Kálmán Zsolt vagyok, üdvözöllek benneteket, üdv újra itt a csatornán. Ma éttermet fogunk látogatni, a Vegazzit, Specialty Pizzeria, majd hamarosan meglátjátok, hogy mitől special. Jó napot kívánok! Ja, hogy rögtön így? Így rögtön? Ciao. Ciao, még nem találkoztunk, ugye? Nem. Személyesen. Nem, akkor de így. Számos üzenetváltás. Igen, végre jutottunk ide is. Ilyen-olyan fórumokon Igen. kis konzultáció. Igen. A te életedben hogy tört be a pizza? Kommunikáció és marketinggel foglalkoztam. Nekünk volt egy rendezvényünk, a Vegan Food Fest, ami egy 4 napos gasztroesemény volt Budapesten, ez pár évig futott, és az egyik kiállító megkeresett, hogy nagyon tetszik neki, hogy dolgozom, és mi lenne akkor, hogyha valami közös dolgot csinálnánk. Nagyon jó biznisz ötlete van, gluténmentes pizza, csak kiszállításra, valahol belvárosba bérlünk egy pincét és kész. Hát bomba ötlet, hát ezt csinálni kell. Nem volt jó, nem volt finom, az egész nem akart összeállni, és akkor előkerült egy másik barátom, és mondta, hogy van ez a nápolyi pizza jellegű dolog. Na most én a konyhához annyira értettem, mint az autószereléshez. Mi lenne, hogyha ezt megpróbálnánk? Egy ekkorátás kemencében megsütöttük a nápolyi pizzát. Így kezdődött. Nagyon örültünk neki, gondolhatod milyen lett? Nápolyi pizza nekem így nem jelentett semmit igazából. Persze legyen nápolyi pizza, mert hogy nem ismertem, én mindig szeretem azt, ami ismeretlen, meg ami nincs minden utcasarkon, és akkor persze csináljuk ebben nápolyi hasonlítunk pizzát. egymásra, én is a fekete bárány kategóriában. Persze. Úgyhogy akkor készítettük a nápolyi pizzát, ráadásul, mert ahogy én vegán vagyok, ezért mi rögtön a vegán vonalon kezdtünk el mozdulni. Vettünk egy kiállhatatlan fatüzelésű mobilkemencét, aminek természetesen a belmagassága az túl nagy volt ahhoz, hogy értelmes pizzát tudjál benne sütni, de azért mi azzal rendezvényeztünk, és ezt végtúltok lényegében a 2016-os szezon. És honnan jött a canotto? Annyira világtalan voltam, hogy nem mi készítettük a tésztát, hanem egy péktől rendeltük a bucikat. Azért vagyok muszáj ennyire távolról indulni, mert hogy én olyan vagyok, hogy én szeretem az állandóságot. Minden héten más kaptunk. Tehát minden héten más állapotú bucik jöttek. És feltettem kínzó kérdéseimet a péknek, hogy ez hogyan? Már ne haragudjál, ott van a recept nálad. Neked mi bajod van, hogy mindig más sem? Egész gyerekkoromban azt hallgattam, hogy minden hülye tud varni, de nem mindegy, hogy hogyan. Így van. Úgy voltam, hogy minden hülye tud pizzát sütni, még én is. És akkor elmentem itt Budapesten pizzasuliba, ahol ugyancsak feltettem kínzó kérdéseimet, és ahol ugyancsak nem kaptam meg a válaszokat, amiket vártam. És itt indult el az a folyamat, ami elvezetett a canottóhoz, mert hogy ugyan elkezdtem magamat belásni teljesen autodidakta módon, hogy ez hogyan működik, meg mégis miként. És gyorsan rájöttem, egyébként ez a pék szakmából indul, és itt a pizzázás az egy kis kitüremkedő ág, és valójában ez a kelt tészta a varázsa, és nem más, nem kevesebb és nem több. És mi úgy sütöttünk először canottót Magyarországon, hogy én nem tudtam, hogy canottót sütünk.
Azt se tudtam, hogy milyen technikát használunk. Aha, Én csak nem akartam kidobni a tésztát. értem. És most már tudom, hogy pasta di riporto technikát alkalmazva töltöttük vissza a régi tésztákat az újra. Aha. Ezért volt már egy előfermentum, mi nem kanottót sütünk már. Aha, Ez az alap. oké. Én azt gondolom, hogy minden kanottó, ami nem fér be a Verace iskolába, minden kanottó kortárs, de nem minden kortárs kanottó. Szerintem a contemporanea vagy kortárs pizzakészítés, és ettől teljesen független, hogy kerek alakú, szögletes alakú, vastag tésztás vagy vékony tésztás, liszthasználat és különböző technikák alkalmazása. Tehát a kortárs pizza kifejezés nekem ott kezdődik, amikor a pékszakmából már átemelgetünk különböző, és ez most teljesen mindegy, hogy tésztavezetés, előtészta használat, fermentációs technikák, vagy akár most már a pizzás vonalban is egyre inkább beszivárgó autolízis technikának a jelenléte, de hogy nálam valahol ott kezdődik, hogy nem arról van szó, hogy egy direkt tészta, aminek nagyobbra nő a széle, és mondjuk nem csak dupla nullás, hanem van benne egy kis egyes liszt is, hanem arról van szó, hogy nagyon-nagyon egy komplex, összetett tésztavezetés, ami főleg a pékszakmából átemelt technikákat alkalmazza, igen. és liszt használatban is eléggé speckó, teljes kiérlésűek, ráadásul mondjuk kövönőrölt búzáknak, kövönőrölt liszteknek a használata, és nem csak búza használat, stb. Szerintem valahol a kanottó és a kortárs között itt lehet Én itt választom a fejemben szét, ezért én inkább azt mondom, hogy mi nem kanottót sütünk, mi kortárs pizzákat sütünk. Aha. Kortárs tésztával foglalkozunk, és ugye mit is jelent a kortárs? Újvonalas. Így van. Tehát a kanottó az nagyon nem újvonalas. Kanottót már sütöttek 100 évvel ezelőtt is Nápolyban, csak a gazdagabb rétegek pizzája volt. Legyen több tészta, mert a tésztában nagyon-nagyon izgalmas dolgokat lehet csinálni, és olyan aromatikus élményeket lehet adni, amire egyébként egy vékony tésztás pizza sokkal kevésbé képes, mint mondjuk egy vastag tésztás társa. Csomó olyan videó van, amiben Verace tésztából készítenek kanottó pizzát, amit egyébként szerintem a stílus, tehát maga a kanottó stílus csúfos leegyszerűsítésének tartok, mert szerintem ennél is tovább mutat. Specialty Pizzeria a Ragazziba. Ragazzit, igen. Mit akar ez a Neked mit jelent? motto? Hát, hogy valamiben fekete bárány. Tűpontos. Úgy indultunk, hogy Vegazzi pizza napoletana. Mi voltunk a harmadikok egyébként az országban. Vegán vagyok, és nekem ez egy etikai állásfoglalás, etikai és morális állásfoglalás részemről ez az életvitel, ezért növényi alapanyagokat használunk. Magyarországon, meg alapvetően a világon a pizzán van sajt. Egy nápolyi pizza, az pedig a margarita, nem a marinára. Hiába ütöm az asztalt, hogy de hogy a marinárát, ha valaki a tésztára kíváncsi, akkor a marinárát egyél. Azért szoktam erre a kérdésre visszakérdezni, Igen. hogy neked mit jelent? Amik definiálják a Vegazzit, mint márka, és amit szeretnék, hogy definiálódjon a fejekben. Fekete bárány, különleges, más, mint a többi, és ezt hogyan tudjuk egyébként úgy közölni, hogy már a névben benne legyen. Rebranding folyamaton csúsztattuk át a márkát. A specialty, mint kifejezés, az ugyan más jelent, mint amire mi használjuk, de itt Magyarországon ezzel a kifejezéssel étterem nem működik, még most sem, akkor meg végképp nem működött, főleg nem pizzéria. Akkor még az elnevezésben is fekete bárányok lettek. Ennek tapintható oka volt, és még pedig az, hogy egy olyan nevet szerettem volna a pizzériának, ami közel nem ugyanazt jelenti mindenkinek, de egy hasonló kép alakul ki a fejekben. Ez pedig az, hogy más, mint a többi. Nincsen sajt a pizzán, és nem léteznek állati eredetű Így van. Így van. feltétek. Igen, és ráadásul abban is egyébként fekete bárányok vagyunk, hogy mi a
vegán pizzázókhoz és a vegán éttermekhez sem hasonlítunk valamilyen módon, mert azért a vegán éttermeket és pizzázókat, vagy ahol lehet kapni vegán pizzát, ott általában az jellemzi, hogy mit csinálnak. Fogják és megpróbálják lemásolni. Aha. Tehát valamilyen húsos jellegű pizzát, valami sajtos jellegű. Nálunk nincs margarita az étlapon. Aha. A sajt, amilyen állagú, amilyen ízű, ezt nem lehet megcsinálni növényi formában, és ez egy totális tévút, hogy ezt le is akarjuk másolni. Nincs értelme. Vannak elég gyenge próbálkozások az ilyen imitált dolgokra. Nálunk nincsenek ilyenek, egyetlen egy pizza van, amit mi kapaszkodónak hoztunk be, ez a pizza ungherese, ez a magyaros pizzánk. Ezen van egyfajta gabonakolbász, de nagyon fontos, hogy ezt azért hoztuk be, mert ez nem szejtánból készült, ez nem egy ultra feldolgozott történet, hanem teljes értékű gabonát tartalmaz. Van benne 6 féle gabona, és ez van beáztatva. Ez tisztára úgy néz ki, mint a duja. Igen, és azt is lehet belőle csinálni, nagyon jót egyébként. Tehát 6 féle gabona van benne, és nagyon annyira erősen van fűszerezve, áztatva, hogy amikor rámorzsolja az ember a pizzára, akkor olyan hatást kelt, minthogyha valamiféle friss kolbász jellegű dolog lenne rámorzsolva. És ezt nem én mondom, hanem a vegyes táplálkozású vendégeink, amiből rengeteg van hozzánk, vegánok alig járnak. Ez is tele van, itt végig feltétek vannak, mert ugye az van, ha megnézed, 2 fajta pizzán van csak paradicsom szósz. A marinárán, amiben úgy a marinara di vegazzi, mert egy picit csavarunk rajta, és a magyaros. Az összes többin másfajta feltét alap van. A verdénben van mentál zöldborsó, krém, az asszólóban karamellizált hagymás fehérboros szósz, a pizza barbecue-n pedig hikori füstös kávé és barbecue szósz. Amiket kenünk, azok itt vannak fent, és akkor mellette találhatjátok azokat a plusz kiegészítőket, amikkel a különböző pizzákat szórjuk meg. Itt is tele vagyunk. Tehát, hogy minden egyes fagban rengeteg plusz feltét van. Az összes pizzánk egy teljesen másfajta kreálmány, és mindegyiken van körülbelül 6-7 fajta feltét, és a 6-7 fajta feltétet külön kell, hogy rámoljuk, és külön kell tartani. Végigjártuk az összes kvázi kézműves, kisebb, nagyobb kemence készítő mestereket, gyárakat, mindenhol voltunk, és ez fogott meg minket 2 dolog miatt. Az egyik a front kialakítás. Ez egy teljesen egyedi formavezetésű. Hát elég egyedi, megmondom őszintén, még pont ilyet nem... Így van. Ehhez hasonlót sem láttam, úgyhogy most ez ilyen... Teljesen egyedi maga a formatervezés, és ami még tetszett, hogy nincs Magyarországon, tudtam, ami mindig nincs Magyarországon, a vulkánó típusú. Mindenhol a sima kerek van. És ez egy vulkánó típusú kemence. Egyébként Acunto Mario Forni, fogalmam nincs, hogy milyen típusú kő van az alján, de mivel hogy nápolyi pizza kemencéről van szó, és ez egy hivatalos papírja van arra, hogy ez egy nápolyi pizza kemence, és nem csak azért, mert Nápolyban készült, hanem az anyaghasználat, a belső kialakítás, az égéstér, ez mind megfelel azoknak a szabályozásoknak, amivel egyébként kint a gyártókat szabályozzák. Hőmérsékletben egyébként neked mi a jellemző? Tehát, hogy ebben a kemencében hogy menedzseled a hőmérsékletet, és milyen hőfokokról beszélünk az ideális sütés szempontjából a te tésztavezetésedhez? Sokan azt mondják, hogy 400 fokon kell sütni a canottót, én ugyanúgy 470-480 fokon sütöm, mint a verácsét. Ennek egész egyszerűen tehát mi nem szárítgatjuk bent a tésztát, nekünk is 90 másodperc alatt sül meg. Itt egyszerűen az van, hogy a magas hidratáció miatt ez az agresszív sütés, ez azért felel meg egyébként ennek, nem a tésztája vastag a szélén, hanem sok benne a széndioxid, de magas hidrós tészta is. 4-5 napig érik, ezért aránylag sok oldott széndioxid is van magában a tésztaperemben.
és amikor elkezd felforrósodni a kemencében a tészta, akkor a belső vízből pár lesz, ami egy plusz hőtágulási löketet ad magának a tésztának, és nagyon-nagyon gyorsan, nagyon vékony hártyák alakulnak ki, plusz a párás közegnek a hővezetése is sokkal jobb, mint annak a közegnek, amiben kevesebb a pára. Ezért nekünk itt az a tapasztalatunk, hogy pont csúcsra süthető egy kellő mértékben érett, kellő mértékben hidratált, kellő liszt összetétellel elkészült cannotto vagy contemporanea típusú tészta. Reher György laboratórium felhozott bennünket az emeletre, ahol készülnek a pizzabucik. Jelen pillanatban Cassioval dolgozunk. Cassio, aha. Igen, a Cassiót használom, Aha. de éppen most fogok áttérni a Dalla Giovanna hasonló, Aha, tehát akkor hasonló igazán, tudású lisztjeire. aha, akkor az átállásból vagy akkor ilyen Éppen szempontból? ebben a pillanatban. Most ezek kifogynak, aztán Dalla Aha. Giovanna. 3, 4, 5, 6, 7 darab. Most 7 féle liszt van. 7 lisztet 7 liszt. mixelsz, tehát 7 Így liszt van. mix. 7 liszt mix. És 48-as bigalmit használok. Igen, Abban használom a Cassionak a teljes kiörlésűjét, aha, a Cassionak egy gyengébb egyes lisztjét, csíra visszatöltött lisztjét, és háromféle magyar ősgabonának kövönőrölt teljes Aha. kiörlésű lisztjét használom. oké, és akkor a bigába élesztőzöl, A bigában élesztőzök, aha, és akkor a kovász az meg egy adalékanyagként jön, ízvívő anyagként aroma. Mindig valamit piszkálok a tésztán, főleg egyébként a bigán és a kovászon Aha. megy állandóan a varia. Rinfresco, azaz a végső dagasztásnál, már csak a Cassionak ez a Zero XL-jét használom, de ez lényegében a cement. Aha, Tehát ez azért kell, hogy összefogja ezeket az anyagokat. Semmilyen más célja nincs ennek a lisztnek, mint hogy cementként működjön, és összefogja nekem Aha. az egészet. nem semmi. Ilyenről még nem hallottam, hogy ennyi lisztből. Fekete bárány, tudod? Hozták a liszteket, Dalla Giovanna, megmondom őszintén, hogy nem ismertem. Aha, És vagy hát nem úgy ismertem, hogy próbáltam, láttam pár helyen, de hogy én nem ismertem ezeket a liszteket. És odáig fajult az együttműködésünk, hogy az ő segítségükkel jutottam ki a Malomba egy egyhetes trénerképzésre, ahol ugyancsak elmondtam, mert megkezdtek, hogy te mégis mit csinálsz otthon, hogy milyen pizzát süt, és elmondtam, hogy a bigába ennyien meg ennyien. Ilyen liszten is. De minek? És akkor ezt olaszul elmondani, hogy hát azért, mert hogy az ízek, az aroma, és akkor, igen. hát erre De van hogy egy... minden gabonának, akkor azért csak a különböző gabonákat csak azért használod, mert hogy különböző aromatikus élményt tudnak belecsempészni a tésztán, mondom, pontosan így van. Aha. 3 vagy 4 lisztnél okkal nem volt olyan, hogy elmentem volna, nem tudom, 7 lisztig. Szerintem ez nem több vagy kevesebb, csak más. Nem, ez is specialty. És Hát ott és- találom még. Lassú, aha, gyors, és van egy hátrafele menet. hátrafele megy. Bigami. Gondolom így készíted a vigát. Persze, Nem kézzel. persze. Nálunk 82%-on hidratált a tészta. 82. 82. Engem a kinézet kevésbé érdekel, mint az, hogy mit eszek meg. Aha, Tehát, hogy minél érettebb a tészta, annál könnyebben emészthető a szervezetemnek, mert lényegében előemésztődik a tészta. Tehát onnantól elkezdődik az önbomlás, hogy a vizet meg a lisztet összekevered. igen. Tehát onnan azonnal elég. És nálunk, ez például nálunk simán benne van, hogy 6 napos, Aha. kevésbé nagyobb peremű, mert már nem tudja annyira visszafogni a Igen. széndioxidot, tehát már kiszökik belőle, Aha. de 6 napos tészta nálunk simán kimegy, hogyha azt látjuk, hogy nagyon fogy, és tehát nálunk úgy 6 napos, hogy a biga az 2 napos. 2 nap után dagasztunk, és tehát onnantól már elindul Aha. a számítás. Aha. És onnantól kezdve még 2 napot kell állnia. Okay. Hogyha azt látjuk, hogy a forgalom nem fogja kibírni az a tészta mennyiség, ami bent van, Aha. akkor visszadagasztunk régi tésztát, Igen. hogy ne legyen annyi nyers glutén a tésztában,
és így ellensílyozok, és így már másnap És ilyenkor ilyen 10% környéke, vagy 15, amit visszaforgattok? A pasta di porto? Aha. 10 és 20 között, attól függően, hogy mikor fogjuk kiadni. Minimum 4 nap, a biga, 2 napos biga, meg 2 Igen. nap fődagasztás utáni Teljes kelesztési tömegű érlelés. érlelés. Tehát akkor egy 4 napos ciklus az első kiadás előtt, és Igen. akkor ez el tud menni ilyen 6-7 napig. 6 nap, igen. A bigához pincehideget kontrolláltok, ez a 16-17 fok. Az első napon. A főtésztaként bedagasztott bucikat pedig igazából Azt hibernáljátok, hibernáljuk. és az már 4 fok alatti történet. Abszolút. 2-3 fok. Így van. Szabad szemmel nem láthatóra húzzuk össze a széndioxid termelést. Olyan szempontból logikusan hangzik, hogy ez az, ami kinyújtja ezt az időablakot erre a 4-ről 6-7 napos Igen. periódusra, és akkor ez így működhet. Nem azért használunk ennyire erős lisztet, hogy aztán 6 napig érlelhessük, Aha. hanem azért használunk ilyen erős lisztet, hogy tudjuk 6 napig érlelni, mert minél tovább áll a tészta, annál több szerves salakanyag képződik benne, ami pedig az aromáért felel. Értem. Tehát a lisztnek alapvetően van egy íze, amit a gabonából hoz, és ami az őrlés kíméletességének köszönhetően vagy nem köszönhetően megmarad benne. Aha. Azért a dupla nullás lisztek azok nem túlságosan ízesek, Így van. mert nincsen benne már korpa, és általában, sőt, hát nem is általában, hanem mindig dupla nullás lisztet hengerszékesipari körülmények között őrlik, de hogy a hosszan érleléssel és a hosszan tartó, akár lassú fermentációval annyi salakanyagot tudunk termeltetni a tésztában, hogy mégis egy plusz aromát tudunk kölcsönözni. Tehát az egész igazából itt minden az ízekről szól, és az emészthetőségről. Aha. Teljes tömegű, tehát itt bulkban van minden. Aha. És az ebédet, az ebédhez használt bucit, azt legkésőbb előző nap este bucizzuk ki. Aha, legkésőbb előző nap este. Okay. És a vacsorára pedig legkésőbb aznap reggel bucizunk. Vagy az van, hogyha még nem eléggé nagy a buci, amit használni fogunk, akkor hagyjuk szobahőre felmelegedni, vagy hogyha már nagyon öreg, és már el is ért a méretét, akkor hűtőből dolgozunk. Akkor hűtőből dolgozunk, igen, és akkor hűtőből sütök. Igen, abszolút hűtőből sütünk, és ez most sajnos, főleg, hogy ilyenek a forgalmak, ezért az este 90%-ából hűtőből sütünk. Süssünk valamit, pizza ungréze. Pizza ungréze. Oké.
ez a hártya, tehát ez, amit keresünk. Bevállalós típus vagyok, ezért megpróbálkozok egy pizza nyújtással. Nem baj, hogyha én is érzem, hogy milyen itt a tészta a kezeim az ujjaim között. Úgyhogy meglátjuk, de a feltételezést azt meghagyom a Gyurinak, mert a számomra itt ismeretlen terep. Közben itt tanultam valamit. Gyuri egy kicsit megrökönyödött, amikor nyújtottam a magam hobbista módján. Nem mindegy, hogy a pizzát, legalábbis a kortárs pizzát, ahol számít a szél, a buborékosodás, hogy hogyan nyújtott ki, pontosabban melyik az az oldala, amelyikkel kezded a nyújtást. Amikor valamit csinálunk a tésztával, mindennek meg kell lenni a miértje. Minden egyes mozdulatnak. Kint Nápolyban, Enzo Coccától egy dolgot tanultam meg, a többi 10 000 mellett természetesen, aha, de egy, ami a legfontosabb. És erre épül föl minden. Nincsenek titkok, aha, és mindennek oka van, és náluk kint ez sallagmentesre van tökéletesítve. Aha. Tehát nincsen sallagmozdulat, mindennek oka van. És ez az ok-okozati összefüggés rökönyített meg, amikor fogtad, kivetted a tésztát, mindannyian fejjel lefele tesszük ki. De ha belegondolsz abba, hogy miért bucizunk, mi az oka? Azért bucizunk, hogy legyen egy egybefüggő, sérülésmentes, szakadásmentes, kellően feszes gluténháló a tészta körül, és az alja le legyen zárva úgy, hogy amikor kiveszed, akkor ne legyen egy lyuk az alján, és minden irányban ugyanolyan mértékben tudjon terebélyesedni a tészta. Na most amikor, és tök jól mondtad, hogy ugye az azért egy picit már szárazabb az a külső rész, hiszen levegővel érintkezik. Most amikor fogod, kiveszed fejjel lefelé, alul mit látunk? Nincs egy egybefüggő gluténháló, teljesen sérült az egész. Azért fordítjuk vissza. Tehát ez a lényeg, hogy kivétel után, mikor fejjel lefelé vagy a lisztbe, a nyújtólisztbe, akkor utána nem kezdesz el nyújtani, hanem visszafordítod, és akkor indítod a nyújtást. Hogy zárjunk. Úgy passzírozzuk ki a levegőt a szél, hogy a fenti részen a zárt gluténháló jobban bent tudja tartani a széndioxidot. Mert ugye az egésznek az a lényege, hogy a széndioxid bent tudjon maradni a tésztában. A tészta válogatja, hogy sok vagy kevés, stílus válogatja, hogy ez számít-e vagy sem, itt számít. Kanótósok. Ez egy aranyszabály a nyújtásnál. Visszaadja a kolbásziszt. Nagyon finom. Kellemesen füstös, és kellemesen csipős is. Jó, tészta is kellemes. Nem is érezni a sajt hiányát.
Abszolút. És érett, a legjobb értelemben érett a tészta. És pontosan. Nincs sajt. De nem is hiányzik. Tök jó. Ez jó. Ez nagyon jó. Nagyon pincsi. Ez tényleg specialty pizza.